Turmezei Erzsébet, két hazámban. Két hazámban, első és második hazám. Mindkettőt szeretem. A másodikat akkor igazán, ha az elsőből él az életem. A második a föld, és az első az ég. A második a közel, az első, nem tudom, közel vagy messze még. A második hazám virágot ad nekem, kenyeret ad nekem, kaszanyélles építő kövekkel miatta kérgezem a tenyerem, belemélyeztem az ekém vasát, s terem. De ha az első nem ragyogna rám, nem volna más a második hazám, csak sírverem. Mert azt mondanám, hogy nem érdemes. Rigó fütyülne, a pacsirta szárnya dalteresen nagyon magasan szállna, a szép tavaszvilág zengne, fakadna, bomlana, lüktetne fában, kőben és szívekben az élet dallama, mégis azt mondanám, nem érdemes. Ugyan miért, ha minden véget ér, a lomb lehull, tavaszra jő a tél, még a bimbóból is halál beszél. De én nem mondom, hogy nem érdemes, és töröm az ugart, és mindegy nekem, akár meddig tart, a téli fák csontújaira is békésen rámosolygok. Majd kihajt. A sír az egyik part, és túl a másik part. Itt véget ér, itt akár meddig tart, ott végtelen. Ez a hit jár velem. Az Isten jár velem. Húsvéti Isten és húsvéti hit, ugart török, vetek és aratok. S fejem télben, tavaszban, csüggedetlen, felemelem.